renegade star. Baby, they ain't never gonna find me. I'm a renegade. I could be the one who saved you from this hard place. We could be as one and we'll escape. We could run away, we don't gotta stay. I can feel it, it burns inside me. Take away the pain, we can go insane. I can feel it, it burns inside me. We could run away, we don't gotta stay. I can feel it, it burns inside me. Take away the pain, we can go insane. Trust me, I won't let you. Nagyon sok szeretettel köszöntelek titeket egy meghatározó élményünket összefoglaló videóban. Életünk első sátrazása Aslannal és az első Skóciában. Amellett, hogy megélem minden pillanatát, amennyire csak tudom, megörökíteni is szerettem volna egy részét, mert már most látom, hogy milyen jó lesz visszanézni később. Ti pedig olyan kedvesen, lelkesen szoktatok érdeklődni arról, hogy hol járunk, milyen az élet Aslannal, és legfőképp milyen Skócia, hogy a legnagyobb örömmel volnak bele titeket is ezekbe az élményekbe. Még tanulom, hogy hogyan lehet jelen lenni, akkor is ott élőben mesélni a kamerába, szép felvételeket készíteni, és még egy jól struktúrált videót is összerakni, szóval nézzétek el nekem, ha még egy kicsit össze-vissza ez a dolog, de azért remélem valamennyire sikerül visszaadnom azt, amit megélünk. Jöjjön is a kis kalandunk! Hát sziasztok! Ez is elérkezett. Képzeljétek, hogy eljöttünk a Galloway-be életünk első sátrazására Aslannal. De nem is akármilyen sátrazás, mert kint is alszunk. Szóval kint is alszunk, és nagyon-nagyon kíváncsi vagyok. Jó van, na! Nagyon-nagyon kíváncsi vagyok, hogy fog reagálni, hogy fogja megélni ezt az egészet, hogy fog velünk aludni a sátorban. Oké. Majd elmesélem, hogyha felérünk, mert közben Peti megjött, az első adag cuccot felvitte. Elmesélem meg, hogy miért így szerveztünk meg. Kövessünk! A sátorozó helyünket a Galloway Forest Park egyik tava, a Black Loch mellett elhaladó Grey Mares patak mellé választottuk. A vadcamping egyébként Skóciában szinte mindenhol engedélyezett, persze a józanész határain belül és a szabályok betartásával. Petivel fel is állítottuk a sátrat, közben pedig óriási játszás, kövekkel kiabálás, vízzel ugatás és hasonlók folytak a háttérben. Kiskutyát elvesztettük, kész. Jézusom, mik ezek a hangok? Biztosan nem jössz be a sátorba, kicsi kutya, tudtad? Végre felértünk a sátorozó helyhez. Bringáztam, bring, hozz ide. Szóval végre felértünk a sátorozó helyre. De egyszerűen annyira sok ez a, nem is tudom, nem szúnyog és nem is muslinca, hanem a kettőnek a keveréke. És egyszerűen annyira csípnek folyamatosan, hogy nagyon nehezen lehet itt meglenni. Nem tudom, látjátok-e a fejem körül őket, de még beszélni is nehéz. Minden esetre nagyon-nagyon szép helyen vagyunk, és tényleg ez életünk első sátrazása Aslannal. Soha nem voltunk még így kint aludni vele, úgyhogy fogalmunk sincs, hogy milyen lesz, és nagyon-nagyon izgalmas egyébként, mert tényleg egy olyan helyen vagyunk, ahol senki nincs, konkrétan senki nincs körülöttünk,
picit mászni is kellett felfelé, de hát Peti hozta fel az én hátizsákomat is, mert rendes nagy túra hátizsákkal vagyunk, és egyszerűen annyira nehéz volt, hogy ezt a távot én már nem tudtam megtenni vele, mert tényleg hátrahúzott a hátizsák, úgyhogy Peti felhozta hősiesen a sajátját is, meg az enyémet is. És most itt vagyunk fent, gondoltam, felveszem nektek ezt a kis élményt, mert tényleg annyira kis különleges nekünk legalábbis, és annyira kíváncsiak vagyunk, hogy Aslan hogy fog reagálni erre az egészre, és hogy fogunk vele aludni. Egyébként imádja, mert egy vízparton vagyunk, és imádja a vizet, szóval gyakorlatilag folyamatosan benne van, meg fel alá rohangál, és teljesen kész van az örömtől, tényleg. Úgyhogy ő biztosan nagyon fogja élvezni, kérdés mennyire fog minket hagyni aludni, főleg úgy, hogy minden kis apró nászra felébred éjszaka, mióta ugye nincs teljesen sötét éjszakánként, és a vadak bejárnak hozzánk az udvarra, minden apró kis zajra felébred és hangosan ugat. Hát most itt az erdő szélén nem tudom, hogy mi lesz ebből, de meglátjuk. Nem tudom, hogy mennyire hallatok jól, remélem, hogy azért valamennyire érthető. Mögöttem ez a kis vízesés azért elég hangos, de remélem, hogy azért értitek a lényeget. És hát gyertek velünk, megmutatok nektek néhány nagyon szép felvételt innen. Tényleg elképesztően gyönyörű minden, és az, hogy nincs itt senki, az mindig akkora kincs itt egyébként Skóciában, hogy akárhova megy az ember, ha esetleg felkapottabb helyre is, nem itt a természetben, ott sincsenek annyian, mint egy sokkal sűrűbben lakott országban, úgyhogy ezt nagyon szeretjük benne, ezt is. Kiskutyára meg nagyon kíváncsiak vagyunk tényleg, úgyhogy tartsatok velünk! És itt már realizáltuk, hogy ez a sok apró vámpír a hírhedt skót Highland Midge, egy nagyon agresszív szúnyogfaj, ami hozzánk is elérkezett a tavasz beköszöntével, és annyira elviselhetetlen volt a vízparton, hogy meg is indultunk a csúcs felé, hogy megszabaduljunk tőlük, és beszélgessünk egy kicsit Skóciáról. Szia! Én meséljek. Hát te mesélj. Mindig kérdezik, hogy milyen az élet itt, aztán ne csak én mondjam el. Szerintem az eddig eltöltött időszakban most a legjobb. Egyrészt nem kell 12 napot, de egy hozamba dolgoznom, és vannak szabad hétvégék. Hát az nem megy hátra. Nyilván ezért meg kell dolgozni, hogy ilyen legyen. Hát igen. Meg szerintem Aslánnal is sokkal könnyebb most az élet. Hát Aslánnal mérföldekkel. Tényleg annyiszor visszagondolok. Hát nem is a tavaly ilyenkor, amúgy az sem volt olyan nagyon egyszerű, de a január-február, ahhoz képest most. Meg szerintem sokkal összeszokottabb minden. Mi Aslánnal, mi ketten Skóciával. Meg hát az első év, amikor idejöttünk, az például elmúlt 15 évben a legrosszabb időjárás volt. Igen. Jó, most meg az elmúlt 2 évtized legnagyobb vihara volt tavasszal. Nem, tavasszal volt, vagy télen még. Nem, januárban. Januárban. Januárban volt. De az biztos, hogy most a legjobb minden szempontból. Igen, most élvezzük szerintem a legjobban. Meg hát hogy kellett ennyi idő ahhoz, hogy úgy tudjuk élvezni, hogy tényleg nincs minden pillanatban valami nagyon fontos teendő, meg gondolkodni való, meg megoldani való, meg nem kell stresszelni valami nagy dolgon. Nem tudom, ti hogy vagytok vele, de a természetben, naplemente környékén, a sátor mellett történő beszélgetéseknek valahogy van egy olyan varázsa, amit egyszerűen nem lehet überelni. Bár együtt élünk, és nap mint nap rengeteget beszélgetünk, egy kicsit mindentől elszakadva tenni ugyanezt valahogy olyan mederbe viszi a beszélgetést, amit a hétköznapokban egyébként ilyen formában nem feltétlenül tapasztal az ember.
Nem szerettem volna, hogy ez a videó nagyon hosszú legyen, így a teljes beszélgetést most nem tettem bele, mert nem feltétlen tudom, hogy mennyire érdekel titeket a kintlét ennyire mélységeiben, de kérlek, mindenképpen írjátok meg, ha szeretnétek egy minden mástól mentes, csak beszélgetős, mesélős videót erről, mert nagyon szívesen osztjuk meg a tapasztalatainkat, ha ez valóban érdekes, értékes és hasznos lehet. Azért még egy kis részletet itt hagynék. Egészségügyi problémák. Jó, hát a nem lesz a videón kiskutya kakír. És mindenki jól végezte a dolgát. Nincs ez meg. Ezt nem hiszem. Ez egy komoly beszélgetés, jó? Az előbb nem végzett. Amúgy nagyon jó Skócia, mi szeretjük, és amúgy mi mindenkit szeretünk, aki minket is szeret, és mi mindenkivel kedvesek vagyunk, aki velünk is kedves. Amúgy nem. Mi igen, kivéve aztán. Ő nem kedves. Ő nem kedves. De egyébként mindig azt, nekem, nem tudom, sokszor nem értem, hogy az emberek dolgokon hogy problémázhatnak, és mindig rájövök, hogy nekem olyan kevés dolog probléma. És lehet, hogy túl kevés dolog probléma. Nem tudom. Istenem, mennyit tudnék beszélni erről, és nagyon sokat tudnánk még beszélni. Hát azért vannak problémáid. Mikor rossz helyre rakok egy tányért. Jaj, hát az milyen probléma? Mikor nem jó helyre rakom a konyharuhát. Hát az nagy probléma. A kilátás fentről pedig ilyen volt. Amúgy nagyjából 9 óra van szerintem, nem tudom pontosan, de szerintem lassan bemegyünk a sátorba. Bár lehet, hogyha nincsenek muslincák, akkor viszont maradjunk kint, mert tényleg nagyon szép minden, csak azért akartunk bemenni a sátorba, mert iszonyatosan kellemetlen volt, és tényleg szétcsíptek. Nem tudom, miért nem gondoltunk erre, de tényleg abszolút nem számítottam rá, hogy ilyen sok lesz a pinca, szúnyog, vámpír, akármicsoda. Úgyhogy meglátjuk, hogy mi lesz. Nagyon jó élmény egyébként így hárman itt lenni, csak nehéz is abból a szempontból, hogy ezt már folyamatosan figyelni kell, hogy ne menjen be a vízbe, mert nem akarjuk, hogy vizesen jöjjön be a sátorba, úgyhogy megvárjuk, míg teljesen megszárad, és azután fogunk szerintem bemenni. Most egy végig gondoltam. Meglátjuk. Kiskutya, ez a hisztis fáradtság. Ez nagyon hisztis fáradtság. Folyóparti vacsora. Ne várjál, kiskutya! Most nagyon össze kell simogassalak, hogy a kullancs... De miért pont a szemüvegemre kell lefeküdjek? Kemészni! Csit! Lesimogatjuk rólad az összes kullancsot. Reméljük, hogy nem rám. De azt majd megnézzük. Jaj, de jó! Jaj, de jó! Ide szoktak nagyon bemenni, igaz? Ide szoktak bemenni a kullancsok. Úgyhogy ilyen erőszakosan lesimogatjuk rólad. Hát ha. Ez most nagyon jó, igaz? Szit. Jaj, micsoda szit volt ez. Ez igen. Micsoda szit, most összeszeded újra a kullancsokat. Ez az. Sziasztok! Én vagyok Áslan.
Ön vagyok Aslány. Én vagyok Aslány. Aslány. Te vagy Aslány. Szia! Éj, szít. Aslány, szít. Ügyes. Jó. Nem is mutattuk meg a rezidenciát. Ez itt a rezidencia. Reméljük, hogy Aslan valahol itt lesz, és nem a fejünkön. Szóval így is megmutatjuk a rezidenciát, hogy bekerült Aslannak a kis pokróca. Egyébként egész tágas, nem? Én azt hittem, hogy szűkösebb lesz. Ő már elhelyezte magát, igen. Jaj, de jó. Az a másik a te oldalad. Csak szólok. Szia, kicsi kutyai! A mi kis hajlékunkban. De te nem ott laksz. Te nem ott laksz. The swallows fly when I was only 17, caught up in a dream that became a nightmare. It must have been the first time that evil kissed my face. Jó reggelt! 5 óra 17-kor ébredtünk, és képzeljétek el, hogy kiskutya végighaludta az egész éjszakát. A kezdet picit nehéz volt, mert a szokásos vacsora utáni kis megőrülését most nem nagyon tudta kiélni, mert bár itt még játszottunk, meg sétáltunk egy picit, mégis maradt energiája a sátron belőle is. Viszont egy nagyjából 4 óra kaparázás, meg harabdálás után elaludt, és még néhányszor felkelt a bagyokra, mert a bagyok nagyon hangosak voltak egy ideig, és nem értette, még sosem hallott ilyen hangot, és azt ugatta. Úgyhogy párszor felkelt erre, de ezen kívül semmi gond nem volt vele. Néha mellénk feküdt, néha a lábunkhoz, de úgy összességében szinte egész éjszaka összekuporodva aludt a lábunknál, ilyen pici kis gombolyagba összegumózva konkrétan, és annyira aranyos volt. És reggel is azért ébredt fel, mert én felkeltem, és egy picit elkezdtem mocorogni, de amúgy nem ébredt volna fel ő sem, szóval szerintem még tovább is tudtunk volna aludni. Úgyhogy összességében iszonyatosan jó élmény volt, és pont ezt mondta Peti, hogy emlékszik, amikor néhány évvel ezelőtt még nézegettünk ilyen képeket, ahol az emberek a kutyájukkal sátraznak, és nagyon szép kilátásra ébrednek, és erről álmodoztunk, hogy egyszer nekünk is lesz majd ilyen, és most eljött. Szóval tényleg nagyon-nagyon-nagyon jó élmény volt. Én azért fáztam, nagyon is.
egész éjszaka. Igazából inkább a fejem, egyébként rajtam volt egy sapka, egy kapucni, és még a hálózsákban is a kapucnia, de azért ilyen 6-7 fok van, szóval nem tudom, nem bizonyult elegendőnek, legalábbis nekem, de ez volt az egyetlen, ami picit kellemetlenebb volt. Ezen kívül minden nagyon szuper volt. Most még megmutatom nektek felülről is a kilátást. Összepakolunk, és elindulunk haza, hogy még legyen miénk a teljes nap, és tudjunk még kettészkedni, meg tervezünk egyet grillezni is otthon. Picit tovább csinosítani az udvar hátsó részét, és ennyi. Nem bírom ezeket. Nagyon kell sietni, ezek megesznek. Meg, ezek teljesen kész. Hú. Ő meg a nagy túrahátizsákos kicsi kutya. Túrahátizsákos kiskutya. Itt még semmi nem volt legutóbb, és most annyira benőtte. Mi úgy mondjuk, hogy ördögborda. Erdélyben úgy mondjuk, hogy ördögborda. Hát mind erre mondjuk azt. Még nincs teljesen kikunkorodva az összes levele. Nagyon szép itt. Mindenhol az van végig. Már lefele megyünk egyébként, és ilyen meredek itt az ösvény, és ott megy le az út. Úgyhogy itt nem tudtam feljönni azzal a táskábbal, ami akkora, mint én. Vagy még lehet az is, hogy nagyobb. Kiskutya kis hátizsákkal megy. Egyébként az egyik kis labdája van benne. Hú, meg egy kis tálkája, úgyhogy semmi nehezet nem rakom bele. Nagyon fáradt, hogy... Te nagyon fáradt, hogy igen. Nagyon fáradt. Kicsi kutya nagyon fáradt. Gyere. Gyere, hopp, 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 hopp. Jaj, hát te 1,5 éves kiskutya vagy, és nem ugrasz be az autóba. Be kell rakni. Ez mire? És ezzel véget is ért a kis kalandunk Eszlennel. Nem említettem, de ez a féle bevezető volt egy hamarosan induló, többnapos vadkempingezésnek olyan helyeken, ahol még soha nem jártunk. Természetesen arról is mesélek majd. A fáradalmak kipihenésére pedig végre élveztük egy kicsit a kis udvarunkat, amelyen olyan sokat dolgoztunk, és fürödtünk a hetek óta tartó skóciai napsütésben. Igen, ilyen is van. Köszönöm, hogy itt voltatok, és találkozunk a következő videóban. So baby.